Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami atyánktól, és az ő egyszülött fiától, ami úrunk Jézus Krisztustól. Mai Isten tiszteletünk kezdetén a 269. énekünk első versét énekeljük fennállva. 269. énekünk első verse így kezdődik. Istenre bízom magamat. Istenre bízom magamat, magamban nem bízhatom. Ő forrás tudja dolgomat, lelkem ezzel bíztatom. Az ő keze munkája, mit félek, mondom, mert hiszen Istenem és Atyám hiszen. Ugyancsak a 269. énekünknek, de a második, harmadik és negyedik versét. Öröktől fogva ismerte, hogy mihez lesz szükségem, értem határát kimérte, szükségem s elégségem. Lelkem hát mit süllyedesz, a hitben mit csüggedesz. Őznél meg, hogy tántó hét adha ez meg. Tudja Isten kívánságot, át is meg csak ő adhat, de hogy mint akarod, hát úgy légyen. Másképp innen volna szégyen. A valóságos igaz jó, az Úr meg nem tagadja. Nagy gazdagság és rakod volt, nem fő jó ritkán adja. Ki az Isten tanácsát, meg szívvel
Filippi beli gyülekezethez írott leveléből. A negyedik fejezet tizedik versétől kezdődően Pauluson. Felette igen örültem pedig az Úrban, hogy immár megújultatok az én felőlem való gondviselésetekben, mely dologban gondoskodtatok is, de nem volt alkalmatok. Nem, hogy az én szűkölködésemre nézve szólnék, hát én megtanultam, hogy azokban, amelyekben vagyok, megelégedett legyek. Tudok megaláztatni is, tudok bővölködni is. Mindenben és mindenekben ismerős vagyok, a jó lakással is és az éhezéssel is, a bővölködéssel is és a szűkölködéssel is. Mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Mindazáltal jól tettétek, hogy nyomorúságomnak részesekké lettetek. Isten áldja meg az ő igényének hallgatását, befogadását és megtartását. Kedves bácsik, a fejünket is. Nehéz vallomás, amit az ének írója megvall előtted és előttünk, és nehéz nékünk is, ami mondjuk ki, Istenre bízom magamat, magamban nem bízhatom. Igen. Nehéz átélnünk azt, ami az önmagunkba vetett bizalom megcsaladtatását jelenti. Nehéz meggondolnunk azt, hogy mire vagyunk képesek, hol vannak a korlátaink, hol vannak a lehetőségeink, meddig tartanak. Nehéz nekünk meggondolni azt, hogy mire is vagyunk képesek. Bocsáss meg nekünk, ha mégis sokszor így gondolkozunk életről és halálról, örömről és szomorúságról, miközben láthattuk, tapasztalhattuk, hogy a benned való bizodalom megtartatást jelent. Köszönjük neked, Úrunk Istenünk, hogy megmutatod, hol a helyünk, és engedted láttatni azt, hogy a világ és benne minden élő te kezedben van, és aki beléd veti a bizodalmát, az megtartatást tapasztalhat meg, az a te erődet tapasztalhatja meg, az a te áldásod részese lehet. Segíts jól látni téged, és segíts jól látni önmagunkat. Kérjük téged, hogy tégy készé és alkalmassá bennünket mindennek a meglátására. Ezért kérjük téged, hallgass meg a mi imádságunkat. Amen. Ige hirdetésre készülve ismét a 269. éneket keressük meg, és annak befejező versét énekeljük, 269. énekünk 5. verseit kezdjük.
végre. Holnap díjadat arad, csak a rámban bízhatok, ő megsegít, jól tudom, mert az igazaknak adja. Szolgáját el nem hagyja. Istennek ígéret olvasom, Pál apostol efészusi gyülekezethez írt levelébe, a 6. fejezet 10. versét olvasom. Végezetre, Atyám fiai, legyetek erősek az Úrban és az ő hatalmas erejében. Azt mondja, hogy üzenet. És az ő hatalmas erejében. Hogyan is történhet ez? Egyáltalán kell nekünk ez az erő? Szükségünk van-e erre az erőforrásra? Két történeten gondolkodtam el, amely nagyon jól szemlélteti azt, mit is jelent az erő és az erőtelenség válságos időszakban. Mind a kettő ószövetségi történet. Nincs mit ennie, csak azt a keveset, amit el tudnak rejteni. És akkor Isten kiválaszt egy embert közülük, a legkisebb nemzetségből, legkisebb törzsből, legkisebb családból, Gedeont. Ebben a vész helyzetben, amikor egy újabb támadás éri az országot, Gedeon összehívja a nép harcosait, és összejönnek mintegy 30 000. De a 30 000 katonával együtt is fél az egész nép, mert nem ér sikeres lehetne ebben a harcban. Hangsúlyozom, vész helyzet van, hiszen mind
minden megélhetésnek a forrása veszélybe kerül. És akkor tartó Isten megpróbálja az egész katonaságot, az egész népet vezetőinkkel, Gedeonnal együtt. Két próbát is kér Gedeontól.
Különböző okokat keresnek, hogyan is lehetne őt törbe csalni, hogyan is lehetne őt ellehetetleníteni. Aztán, amikor nem találtak másban, hát keresték az Isten törvényében. A törvényben előírta azt, hogy naponta háromszor Jeruzsálem felé fordulva szükséges minden hitvizeltának. Dániel akkor is, amikor mindezt megtudta, ugyanazt cselekedte, mint korábban. Nem ijedt meg, nem félt. Nem mondta azt, hogy hát most 30 napig kibírom imádság nélkül. Nem mondta azt, hogy hát 30 napig kizárom az életet. Bánta ugyan az uralkodó a törvényt, amiben becsapva behúzták, de nem tudott más tenni, mint azt kívánni Dánielnek, hogy védjen meg téged a te Istened. És mi történik? Bezárul az oroszlán a szája, és Dániel másnap ugyanúgy van, mint korábban volt, mert egyetlen oroszlán sem érintette, nem volt veszedelemben, mert hogy az a valaki, aki bezárta az oroszlán száját, az felült. Nem is hiszem, hogy keresni kéne ennek bármilyen emberi észszerű magyarázatát. Mert a dolog lényege nem ez, hogy hogyan, hanem az, hogy így lett. Az emberi és az isteni erő közötti különbség. Az Istenbe vetett bizodalom,
magamban nem bízhatom. Ő formált, s tudja a dolgomat. Lelkem ezzel biztatom. Hogy is mondta Pál apostol? Legyetek erősek az Úrban, és az ő hatalmas erejében. Mindenféle módon nehéz időket élünk. Már látszanak ezeknek az nehéz időknek már kiútjai, de még nem tudjuk, hogy mi lesz. És nem csak arra vonatkozóan mondom ezt, amit ez a ránk terhelődő világnépeire ráterhelődő vírus jelentette veszély, hanem van bizony, ami egyéni életünkben is sokféle erőpróba, sokféle meggondolandó, sokféle eldöntendő, amihez Isten igéje azt kívánja, legyenek erősek az Úrban. Más fordítás szerint így van ez, hogy erősödjetek meg az Úrban. Bizalom, vagy oda bizattatás, amely erőforrása nekünk szükségünk van. Nekem szükségem van. És adni akarok. Csodálatos dolog az, hogy mi részesei lehetünk annak a tudásnak, annak az ismeretnek, hogy honnan lehet ami gyenge, elesett állapotunkban erőt meríteni. Hihetetlen nagy kincsnek érzem ezt. Annál sokább, mert tudom, hogy vannak, akik nem tudják. Vannak, akik birkóznak önmagukkal és másokkal, lelkiekben. Vannak, akik reménytelen helyzetben kormányozzák a saját életüket. Mi pedig azt a kívánságos helyzetet élhetjük meg. Tudjuk, hol van az erő, és tudjuk, hol van annak forrása. Csoda dolog ez. Legyetek erősek az Úrban, azaz növekedjetek. Növekedjetek, ha növekedjen a ti erőtök az Úrban, mert lehetséges. Lehetséges, hogy körülvegyen bennünket, készé tegyen, alkalmassá tegyen bennünket az az erő, Krisztusban való erő. Hihetetlen erő ez. Amikor azt mondja Pál, hogy az ő hatalmas erejében, amikor azt énekeltük az énekben, amit énekeltük, hogy e világ szép formája, az a keze munkája, mit mondok, merészem? Istenem és Atyám részem. Sokszor gondolják emberek azt, hogy Istennek szüksége van rád. Milyen furcsa, kifacsarodott gondolkodás ez. Isten ügyének nincs.
megtartatásunk van ő benne. Igen, lehetne ezt jól látni, igazán látni. Mert az igazi és jó gondolkodás bármilyen nehéz is az, amit így mondott az énekírója. Istenre bízom magamat, magamban nem bízhatom. Sokszor éreztem meg, és tanítom nem csak én, hanem mindannyian, hogy milyen korlátok között élünk. Ha kinyitjuk a szemünket, akkor nagyon jól látjuk, minden esetben nagyon jól lehet, vagy lehetne látni azt, hogy meddig terjed a tudásunk. Meddig terjednek a képességeink. És nagyon jól lehet látni azt, hogy milyen korlátok vannak körülöttünk, amiket nem tudunk legyőzni, amiket nem tudunk igazán mit kezdeni. És egyszer csak, amikor Isten minden az ő kezében van. Hatalmas az az erő, amit ő hordoz. És ez az erő szeret. Ez az erő szeret bennünket. Ez az erő, ami szeret bennünket, hogy az ő egyszülött fiát is odaadta. Erősödjetek az Úrban, legyetek erősek az Úrban, értsétek meg és fogadjátok be az ő szeretetét, és ott hallod, hogy szeretete uralma, uralmat gyakorol. Ott valóban minden mássá lesz. Pál apostol a saját életére vonatkozóan is ezt mondja el, amit a Filippiben gyülekezethez írott levélből olvastam. Megtanult bővölködni is és szűkölködni is. Megtanult azt, hogy mindenben megelégedett legyen, és nem sorolunk tovább. Mert ezt mondja ott, ugyanez, mint itt, Filippi beliek, mégis egy kicsit másként. Mindenben van erő Krisztusban, aki engem megerősít. Mindenben van erő, de csak a Krisztusban, mert ő az, aki megerősít. Igen, ezt kívánom a mindannyiunknak. Növekedjetek Krisztus erejében, mert lehet, mert hatalmas és kimeríthetetlen az ő erej, amely ott van körülöttünk, ott lehet bennünk, és amely kész és alkalmassá tud tenni bennünket a győztes Krisztusban való életre. Amen.
dicsérjük háladással. Az egy fő valóságot, ki hűséges gondtartással vezérni e világot, megtartatik általa, amit teremtett valha, ami kezdetben volt ma is, megvan és nincs egy híja is. Áldott légyünk, Istenünk, a biztatásért, a bátorításért, a lehetőségért. Azért, hogy minden bajunkban, elesettségünkben, erőtelenségünkben, szomorúságunkban, gyászunkban hozzád fordulhatunk. És átbízhatjuk a mi gondjainkat, mert tudhatjuk, hogy neked gondod van rá. Igen, így kérünk téged ebben a mai helyzetünkben, ezekben a mai küzdelmeinkben. És így kérünk a gyászt hordozó családokért, akik elveszítették szeretőket, így kérünk az emlékező gyászolókért, így kérünk mindannyiunkért, akik oly sokszor tapasztaljuk meg Thank you.
Szeretném köszönteni az édesanyákat, akik itt vannak, de azokat is, akik nem tudtak eljönni, otthon vannak. Isten értesse őket. Nem tudom, van egy virág. Oda lehet adni maradnak? Szerintem, ha beleegyezünk, akkor a legidősebb édesanyának szeretném átadni. Juszti nénit szeretném köszönteni. Kíváncsiságos dolog. Már csak azért is kíváncsiságos dolog, mert amikor együtt lehet látni nagymamát, édesanyját és unokát, egyszer az Isten tiszteleten, az egy csodálatos dolog.
elmen nincs mód.